Azt hiszem, hogy egy ilyen nagy horderejű konferencia alaphangját megütni nagyon nehéz feladat. Amikor azon gondolkodtam, hogy ki legyen az a referenciapont, mi legyen az a zsinórmérték, amire most elmondandó gondolatokban leginkább hivatkozom, Mahatma Gandhihoz fordultam. Nem szeretném Gáti Vera professzorasszony kenyerét elvenni, de úgy gondolom, hogy Gandhi a kultúrák közötti kapcsolatokról olyan megállapításokat tett, amelyet talán az egész konferencia idején szem előtt tarthatunk. 1921-ben Rabindranath Tagore és Mahatma Gandhi heves vitát folytatott arról, hogy mi legyen a modern India viszonya a nyugathoz. Tagore személyre vetette Gandhinak, hogy csak arra törekszik, hogy az indiaiak egymással összefogjanak, arra nem, hogy a kelet és a nyugat is egyesüljön. Gandhi erre azzal válaszolt, hogy nem akar kínai falat építeni India és a nyugat között, hanem a valódi, tisztességes és önkéntes együttműködés útját szándékozik egyengetni közöttük. Ekkor írta le nevezetes mondatait a nemzetek kultúrák közötti együttműködésről, amely úgy gondolom mind a mai napig érvényes számunkra. Íme az idézet. Remélem, legalább annyira nagy híve vagyok a friss levegőnek, mint a nagy költő. Helyezett el egy jól irányzott szúrást Gandhi Tagore felé. Nem akarom, hogy a házam minden oldalról be legyen falazva, és hogy az ablakaim el legyenek zárva. Azt akarom, hogy minden ország kultúrája olyan szabadon lengi át a házamat, amennyire csak lehet. De elutasítom azt, hogy bárki ledöntsön a lábamról. Elutasítom azt, hogy más emberek házában megtűrtként, koldusként vagy szolgaként éljek. A magyar-indiai kulturális kapcsolatok története, mintha éppen azt illusztrálná, hogy mennyire vagyunk hívek, mennyire tudunk hívek lenni Gandhi most idézett gondolataihoz. Összességében azonban úgy gondolom, hogy a magyar-indiai kulturális kapcsolatok története példa arra, hogyan lehetséges a különböző kultúrák egyenrangú együttműködése egy olyan korban, amikor számos más példát is mondhatunk. Amikor domináns kultúrák próbálnak más kultúrákat a befolyásuk alá vonni. Pedig Magyarország és India jelentősen eltérnek egymástól méretük, ökológiai környezetük, kultúrájuk és társadalmi struktúrájuk tekintetében. Ha a különbségekből indulunk ki, rácsodálkozhatunk, hogy egyáltalán hogyan lehetséges az, hogy a markáns eltérések ellenére a két ország között számos területen aktív és gyümölcsöző együttműködés folyik. A kultúra mindig is a magyar-indiai kapcsolatok egyik legfontosabb és legsikeresebb aspektusa volt. A két kultúra találkozásai sokkal hosszabb múltra tekintenek vissza, mint a politikai, a diplomáciai vagy a gazdasági kapcsolatok. Anélkül, hogy részletesen ismertetni tudnánk, a magyar-indiai kulturális kapcsolatok bizonyos korszakainak néhány jellemzőjére szeretnék kitérni. A kulturális kapcsolatok kezdete a 16-17. Századra tehető vissza. Ekkor jelentek meg az első magyar fordítások az indiai irodalomból, majd az elkövetkező századokban számos magyar tudós és művész érdeklődése fordult India felé. A magyarországi orientalista tanulmányok gyors fejlődésével India az egyik legfontosabb kutatási területté vált a magyar tudósok számára. A magyar indológusok gyakran a nemzetközi tudományos kutatások élmezőnyében foglaltak helyet. Erre legelső példa éppen Kőrösi Csoma Sándor munkássága, aki bár nem találta meg a keresett magyar őshazát,
A buddhizmus tudományos kutatásának máig tisztelt első jelentős tudományos képviselője Európában. A 19. században még sok magyar egyéni erőfeszítés erősítette a kapcsolatokat, köztük Söft Ágoston festő, Hónik Berger János Márton orvos, Leitner Vilmos filológus, Dukati Vadar csomagkutató. A 20. század első felében jelentősen megerősödtek a magyar-indiai kapcsolatok. Számos magyar tudós, kutató, felfedező, köztük a régész Steinaurél, a műkritikus Fábri Károly, az indológus Baktai Ervin, az arabista Germanusz Gyula utazott Indiába. A 20-as években robbanásszerű érdeklődés volt Magyarországon India iránt, amelyet csak erősített Rabindranath Tagore 1926-os itteni látogatása. Az India hatás tetten érhető nem csak a magyar irodalomban, de a képzőművészetben, iparművészetben és az építészetben is. Ennek a folyamatnak kiváló példája Amrita Sergil, akinek emlékének ezt az egész konferenciát szervezzük, aki művészetében egyedi szintézisét alkotta meg a magyar, az európai és az indiai hagyományoknak. De Sergilen túl ennek a korszaknak a légköre India szellemisége vonzotta és ihlette meg Sasbrunner Erzsébet és Brunner Erzsébet festőművészeket is, akik végül is Indiát találták meg második hazaként. A magyar tudósok és művészek Indiához való viszonya markánsan különbözik más, elsősorban a nyugati országokból származó tudósok és művészek Indiához való viszonyától. A különbség lényege az, hogy a legtöbb Indiával kapcsolatba került magyar tudós és művész nem szolgált semmilyen gyarmatosító érdekeket. Ez az oka annak, hogy a magyar tudósok általában nem illenek be az orientalizmus ama fogalmába, ahogyan ezt a kifejezést a híres tudós Edward Said használta, aki a nyugat keletről alkotott hamis fogalmainak rendszerét, egy eszmei intézményi rendszert értett rajta, amely a gyarmatosítás kiszolgálását szolgált. Az Indiába látogató magyarokat egészen más célok vezették, mint például a hazafias lelkesedés, ahogy Csomára utaltam az előbb, hogy megtalálják a magyarok őshazáját Ázsiában, vagy a tudományos művészi érdeklődés, az indiai kultúra iránti nyitottság, az indiai nép iránti tisztelet és mélységes szimpátia. Az indiaiak mindig is tudatában voltak a kapcsolatok eme sajátos karakterének, és mindig kifejezték kölcsönös rokonszenvüket, ahogyan például Rabindranath Tagore is utalt erre legendás 1926-os magyarországi látogatása során. Ez a pszichológiai aspektus egyáltalán nem elhanyagolható és máig ható tényező a magyar-indiai kulturális kapcsolatokban. A magyar-indiai kulturális kapcsolatok intézményesülése az 1950-es években kezdődött meg. Ez a folyamat vezetett el a két ország közötti kulturális egyezmény aláírásához 1962-ben. A kulturális kapcsolatokat az 50-es évektől körülbelül a 70-es évekig a Gandhi-féle eszméttől való némi eltávolodás jellemezte. Hiszen ebben az időszakban a politika direkt hatása és erős ideológiai meghatározottság volt jellemző a kapcsolatokra. Az intézményesülési folyamat csúcspontját végül is a Magyar Tájékoztatási és Kulturális Központ megalapítása jelentette Delhiben 1978-ban. A központ egyike a világszerte működő magyar intézeteknek, amelyeknek a hálózatát ma a Balassi Intézet fogja össze. A magyar intézetek hálózatának létrehozását Lebesberg Kuno, akkori kultuszminiszter kezdte meg a 20-as években.
és az első intézetek, amelyeket Collegium Hungaricumoknak hívtak, a nyugat-európai fővárosokban nyíltak meg. A II. Világháború után a korszak politikai realitásait és az ideológiát követve kelet felé bővült ez a hálózat. Ekkor kezdődött, a détant időszakában azonban ismét nyíltak magyar intézetek nyugaton, majd ennek az intézetnyitásnak a harmadik hullámában immár távolabbi kontinensek felé, Kairóban és Delhiben is megfigyelhetjük magyar intézetek nyitását. A Delhi intézet a hálózat bővítés harmadik hullámában jött létre, és mind a mai napig az egyetlen magyar intézet Ázsiában, itt megjegyezném, hogy már nem sokáig, hiszen pillanatokon belül meg fog nyílni Pekingben is egy magyar intézet. A magyar intézet korai története tulajdonképpen a szakmaiság szabadságharcát jelenti az ideológia felett. Hiszen az ideológiai kontroll fokozatos leolvadását és a szakmaiság megerősödését figyelhetjük meg jóval korábban, mint ez várható lett volna. Egy kis kitérőt szeretnék most, mielőtt a 20. század második felének folyamatairól beszélnék, a nemzetközi kapcsolatok általános változási tendenciáiról a világban. A nemzetközi kapcsolatok rendszere a világháború után, de különösen az utóbbi években jelentősen átformálódott. 1989-91-ben lezajlott a szocialista politikai és gazdasági rendszer összeomlásának folyamata, amely a Szovjetunió felbomlásában csúcsosodott ki. A leáldozó kétpólusú világot egy egypólusú világ váltotta fel az Egyesült Államok hegemóniájával. Az új évezred hajnalán azonban ismét jelentős változások következtek be, amelyek egyrészt az USA hegemóniájának gyengülésében, másrészt az európai integráció erőre haladtában, mindenek előtt a 2004-es bővítésben figyelhető meg, harmadrészt pedig az ázsiai hatalmak, elsősorban Kína és India, mint új világgazdasági és világpolitikai szereplők megjelenésében érhetők tetten. Van azonban a nemzetközi kapcsolatoknak egy számunkra különösen fontos új vonása. A nemzetközi viszonyokban az utóbbi években megfigyelhető egyik legjelentősebb változás a kultúra megnövekedett szerepe. A nemzetközi kapcsolatok kulturális vonatkozásai elsősorban a hidegháborút követő időszakban egyre fontosabbá váltak. A kulturális kapcsolatok jelentősége mind volumenük, mind nemzetközi kapcsolatok rendszerében eljátszott szerepük tekintetében az egész világon jelentős növekedést mutat. A jelenlegi nemzetközi kapcsolatokban a kulturális diplomácia fontosabb szerepet játszik, mint a történelem folyamán valaha. Mondhatjuk azt, hogy a kultúra szerepének növekedése exponenciális a nemzetközi kapcsolatokon belül. Tehát egyrészt a kulturális diplomácia a külpolitika organikus részévé válik, másrészt a kulturális háttér egyre erősebben befolyásolja a sajátos külpolitikai döntéseket. A kulturális diplomácia egyre növekvő jelentősége egy sor egymással összefüggő tényező következménye. Próbáljuk ezek közül a legfontosabbakat kiemelni. Az első tényezőként nem szeretem a kifejezést, de kénytelen vagyok használni, az általában globalizációként emlegetett jelenséget nevezném meg, amely többek között magában foglalja a kultúra uniformizált nemzetközi fogyasztását is, annak sokrétű, ellentmondásos hatásaival együtt. Korunkban a nemzetközi viszonyokban két ellentétes tendencia figyelhető meg. A globalizáció és vele egyszerre, mint egy ellenhatásként a helyi identitások megerősödése. Egyrészt a kultúra a nemzetközi kapcsolatok stabilizáló elemévé vált, mely segíti a nemzetközi konfliktusok kezelését.
Másrészt a kultúrák közötti különbségek politika általi kihasználása és felnagyítása a civilizációk összecsapásaként jelenik meg, ahogy Huntington nevezte ezt a jelenséget. És ezzel a kultúra a megosztás és a konfliktusok potenciális forrásává is válhat. A jelenlegi nemzetközi kapcsolatokban az egységesülés és a fragmentálódás ellentmondó, de párhuzamosan létező folyamatait egyszerre figyelhetjük meg. A második tényező a globalizáció mellett a napjainkban is zajló kommunikációs és információs forradalom, amely lehetővé teszi, hogy az emberek könnyen leküzdjék a hatalmas távolságokat, és hogy olyan mennyiségű információhoz jussanak, amely korábban elérhetetlen volt. Ez a tényező könnyebbé teszi a távoli kultúrák közötti kommunikációt, és közelebb hozza az embereket egymáshoz. Itt megjegyezném azt, hogy az elemzők szerint a új technika által lehetővé vált kommunikációs tartalom nagy része kulturális jellegű tartalom. A harmadik tényező a nemzetközi kapcsolatok szereplői körében lezajlott jelentős változások. Korábban a diplomácia szinte kizárólag állam és állam, vagy kormány és kormány közötti kommunikációt jelentett. Az utóbbi évtizedekben a nem kormányzati szereplők növekvő részvétele figyelhető meg a nemzetközi kapcsolatokban. A kulturális diplomácia már nem csak államtól államhoz, vagy kormánytól kormányhoz intézett kommunikáció, hanem minimum egy adott ország kormánya és egy másik ország civil szférája közötti kommunikáció, de sok esetben egyenesen a civil szféra, civil-civil kommunikációt jelent. Sokat beszélnek manapság az úgynevezett gyengéd erőről, a soft powerről. Megint egy olyan kifejezésről van szó, amit nem nagyon szeretek, de megkerülni nem tudjuk, hiszen a nemzetközi diplomáciai gyakorlatnak egyre hatásosabb eszközévé válik a gyengéd erőszak alkalmazása az erős, a kemény erőszakkal szemben. Magyarország külpolitikai orientációjában a rendszerváltozás után drámai változások zajlottak le. A több pártrendszerű parlamentáris demokráciára és piacgazdaságra áttérő Magyarország drámai módon megváltoztatta politikai és gazdasági orientációját. A nyugat felé fordult. 1997-ben a NATO, 2004-ben az Európai Unió tagja lett. India politikai és gazdasági struktúrájában és külpolitikai orientációjában szintén nagy változások mentek végbe. Az el nem kötelezettség doktrináját hirdetve India vezető szerepre tartott igényt a harmadik világban. Különleges kapcsolatokat tartott fenn a Szovjetunióval, mivel függött a szovjet hadipari technikától, és a Szovjetunióval folytatott szoros kapcsolatoknak, mint egy következményeként, nagyon szoros politikai kapcsolatokat, intenzív gazdasági kapcsolatokat is tartott fönn a közép-európai szocialista országokkal. Az orientáció fokozatos megváltoztatásával és az Egyesült Államokkal folytatott kapcsolatok javításával India teljesen új szituációba került, a Szovjetunió és a szocializmus összeomlása egy orientációs válságot hozott létre Indiában, amikor egy egypólusú világban az el nem kötelezettség doktrínája értelmezhetetlenné vált. Az USA felé történő újraorientálódás fokozatosan, de határozottan következett be az indiai politikában, ugyanakkor az egyre növekvő jelentőséggel bíró Európai Unió India fő gazdasági partnerévé vált. India külpolitikájának fő céljává egy multipoláris világ létrehozása és fenntartása vált, így módon megnövelve saját befolyását a világpolitikában. A kérdés, amelynek kifejtésére sajnos már elég kevés időn maradt, tulajdonképpen az, hogy ebben a viszonyrendszerben
hogyan helyezkednek el a magyar-indiai kulturális kapcsolatok. Az 1989-es forradalmi változások ellenére a múltban ápolt kapcsolatok története a folyamatosság érzését biztosította mind Magyarországon, mind Indiában az egymással folytatott kapcsolatokban. A szovjet blokk felbomlása és a közép-kelet-európai országokban lezajlott fontos politikai és gazdasági változások után a magyar-indiai kulturális kapcsolatok továbbra is erősek és sokoldalúak maradtak. A szakmai tevékenység biztos talaján álltak, így a változások gyakorlatilag semmilyen negatív hatást nem gyakoroltak rájuk. A magyar-indiai kulturális diplomáciában a rendszerváltozás után új időszak következett be, új koncepció érvényesült. Az új koncepció a direkt politikai propaganda helyett a minőséget és a tartalmas érdemi együttműködést hangsúlyozta. Fontos kiemelni, hogy ettől az időszaktól kezdve a kultúra nem csak a politika egyszerű eszköze volt, de a maga sajátossága és logikája szerint kezdett fejlődni. Megszabadulva az ideológiai terhektől, az együttműködés a szakmai érdekekre koncentrált. A külföldön működő magyar intézetek számára is új feladat fogalmazódott meg, azzal az elvárással, hogy az intézeteknek a fogadó ország kulturális és tudományos életébe kell integrálódniuk. A kapcsolatok magasfokú intézményesülése szilárd alapot biztosított a magyar-indiai kulturális diplomácia számára. Az intézményesülés magas foka egyben azt is jelentette, hogy mindkét kormányzat kötelezettséget vállalt e kapcsolatok támogatására és megfelelő források biztosítására. A gazdasági kapcsolatokkal ellentétben a kulturális diplomácia nem szenvedett visszaesést a politikai és gazdasági átmenet után. Éppen ellenkezőleg a kulturális kapcsolatok intenzívebbé váltak, mint valaha. A stabil és szívélyes politikai kapcsolatok segítették Magyarország és India közötti kulturális együttműködés fejlesztését, és viszont az intenzív kulturális diplomácia jótékony hatással volt a kapcsolatok más területeinek fejlődésére. A kulturális kapcsolatok hagyományai mindig hivatkozási alapként szolgáltak a politikusok számára, hogy hangsúlyozzák a kapcsolatok fontosságát. A változásokkal együtt, és most már a végén vagyok, az India és az indiai kultúrái iránti érdeklődés széles körű új hulláma volt tapasztalható Magyarországon, és most tulajdonképpen már a konklúzióra váltok. Összefoglalóan megállapíthatjuk, hogy a kulturális struktúrák és a mentalitás jelentős különbségei ellenére Magyarország és India közötti kultúra közötti kommunikációnak nagy múltra visszatekintő hagyománya és intenzív gyakorlata alakult ki. A két ország közötti kulturális kapcsolatok fejlődése organikus, folyamatos volt, és nem érintették a két ország prioritásaiban végbement változások. A magyar-indiai kulturális kapcsolatok gyakorlatilag valamennyi területén jelentős eredmények születtek, szilárd politikai kapcsolatok, intenzív kulturális diplomácia kölcsönösen előnyös hatást gyakorolt egymásra, és segítette a bilaterális kapcsolatok más területeinek a fejlődését is. A két ország közötti kulturális diplomácia olyan sikertörténet, amelyre csak kevés hasonló példa van a nemzetközi gyakorlatban. Azonban nem hiszem, hogy hátra lehetne dőlnünk, hiszen új kihívások érnek bennünket. Az utóbbi évtizedben India nemzetközi politikai és gazdasági szintéren regionális hatalmi tényezővé vált, és célja, hogy globális tényezővé váljon. Ezek a változások új kihívásokat jelentenek, és egyben új lehetőséget is nyitnak a magyar kulturális diplomácia előtt. Bocsánat a túllépésért. Köszönöm.